Are you learning Hungarian? Do you struggle to distinguish between U and Ü? If you answered yes to both questions, you are in the right place. In this video, I will show you similar words with U and Ü, so-called minimal pairs, so you can improve your listening skills to distinguish them. If you look at my lips when I utter U, I make my lips round and tighter. When I utter Ü, I make my lower lips flatter and my lips just a bit looser. You also need to know that the U without any accent and the U with one accent are the same sound, just shorter and longer forms of each other. U, U. Same with the Ü with two dots and the Ü with two accents, just shorter and longer forms of each other. Ü, Ü. But U and U are different sounds from Ü and Ü. Úgy, ügy, úgy, ügy. Út, üt. Út, üt. Úr, űr. Úr, űr. Ugye, ügye. Ugye, ügye. Ul, ül. Ul, ül. Fú, fű. Fú, fű. Fuvat, füvet. Fuvat, füvet. Fúl, fül. Fúl, fül. Dúl, dűl. Dúl, dűl. Gyújt, gyűjt. Gyújt, gyűjt. Gyúr, gyűr. Gyúr, gyűr. Hús, hűs. Hús, hűs. Szúr, szűr. Szúr, szűr. Túr, tűr. Túr, tűr. Tudó, tüdő. Tudó, tüdő. Csúcs, csücs. Csúcs, csücs. Fullad, fülled. Fullad, fülled. Úgy, ügy. Ez az ügy úgy bűzlik, ahogy van. Ez az ügy úgy bűzlik, ahogy van. Út, üt. A dobos az úton üti a dobot. A dobos az úton üti a dobot. Úr, űr. Az úr járt az űrben? Az úr járt az űrben? Ugye, ügye. Ugye, hogy igazam volt? Ugye, hogy igazam volt? Ügye,
hogy igazam volt? Ugye, hogy igazam volt? Ugye, hogy igazam volt? Ugye, hogy igazam volt? Ül, ül. Magyarul és görögül is beszélek. Magyarul és görögül is beszélek. Fú, fű. Fú a szél. Fú a szél. Gyorsan nő a fű. Gyorsan nő a fű. Fú a szél, gyorsan nő a fű. Fuvat, füvet. A király megfuvatja a dudákat. A király megfuvatja a dudákat. A kecske füvet eszik. A kecske füvet eszik. A király megfuvatja a dudákat, a kecske füvet eszik. Fúl, fül. Vízbe fúlt a tilos helyen fürdőző ember. Vízbe fúlt a tilos helyen fürdőző ember. Mosd ki a füled. Mosd ki a füled. Vízbe fúlt a tilos helyen fürdőző ember. Mosd ki a füled. Dúl, dűl. Dúl a harc. Dúl a harc. Dűl a fa. Dűl a fa. Dúl a harc, dűl a fa. Kevert. Nobody speaks like that anymore. Nobody says dűl a fa. We say dől a fa. Just want you to see a lot of examples between u and ü. Gyújt, gyűjt. Gyújts tüzet, de előtte gyűjts tűzifát. Gyújts tüzet, de előtte gyűjts tűzifát. Gyúr, gyűr. Tésztát gyúrok. Tésztát gyúrok. Vigyázz, összegyűröd a papírt. Vigyázz, összegyűröd a papírt. Tésztát gyúrok, vigyázz, összegyűröd a papírt. Hús, hűs. A húst tartsd hűsen. A húst tartsd hűsen. Szúr, szűr. Szúrd át a papírt. Szúrd át a papírt. Szűrd le a levest. Szűrd le a levest. Szúrd át a papírt. Szűrd le a levest. Túr, tűr. A vakond túr, az ember pedig tűr. A vakond túr, az ember pedig tűr. Tudó, tüdő. A mindent tudó asszony marha tüdőt vett a piacon. A mindent tudó asszony marha tüdőt vett a piacon. Csúcs, csücs. Ha felérsz a csúcsra, csücsülj le egy picit. Ha felérsz a csúcsra, csücsülj le egy picit. Csücs le mellém. Csücs le mellém. Fullad, fülled. Vízbe fulladt a tilos helyen fürdőző ember. Vízbe fulladt a tilos helyen fürdőző ember. A szellőzetlen helyen tárolt búza gyorsan fülled. A szellőzetlen helyen tárolt búza gyorsan fülled.
Vízbe fulladt a tilos helyen fürdőző ember, a szellőzetlen helyen tárolt búza gyorsan fülled. Was it difficult to hear the differences? What are the top 3 hardest Hungarian sounds for you? Which minimal pairs do you want me to do next? Let me know in the comment section. A zero-cost way to support my channel is to like, to subscribe, and to turn on the notifications. You can also check out my website, hanfan.hu, and last and not least, practice makes perfect.